Sziasztok! Ebben a videóban Clash Royale-nak, hát egy Clash Royale sorozatot szeretnénk elkezdeni, és már elkezdtem, már feljutottam egyes arénába, de még nem játszottam egyes arénába, csak nyertem. Ez a deckem, szerintem ez berakjuk ez helyére. És a Baby Dragon van még, és én ebből egy sorozatot szeretnék elkezdeni, és na, talált is egy uporindet, és kezdjük is el. Ugye nem vagyok szívem. Ilyet kapott. Nem megkapott. Telefonomon, ugye sokkal nagyobb lett, úgyhogy már van rutinom, nem most veszem a játékot. Úgyhogy már játszottam vele, tehát azt tudom, hogy ilyen. Ugye itt arénákba kell feljutni, bártól lehet lépni arénát, meg igen, igazából ennyi. Ugye az a lényege, van ilyen lapjai, ilyen katonák. És az a lényege ugye, hogy neked van egy ilyen lapod, a másiknak, hogy neked is az a küldetésed, hogy megöld hát nem muszáj az egészet ellenfeledet, de legalább nincsenek. Ugye vannak tornyok, annak van életük, és a katonák sebeznek bele, de ugyanis a másiknak a katonáját tudod kivédeni is. Igazából ennyi a játék. És végez meg. Igen. És sokszor rányomtok, így kimutassa, hogy mennyit sebez, illetve mennyi életje van. És goldé lehet fejleszteni a kártyákat. Nem csak egyszerűen meg. És szerintem ezt nyertem. És szerintem ezt megnyertük. Remélem. Már csak mondjuk. Már nem is szeretem. Baby Dragon szeretem. A minibekon nagyon sokat sebez. Igen. Egy kis kihágli itten. És ugye, ha nyersz, kapsz egy ilyen chestet. És ugye egyszerre csak egyet lehet ilyen pénzért, hát hamarabb kinyitni, és egyszerre csak ott is pénzért. És van egy crown chest, amiben, hogy láttátok, leromboltam 3 tornyot. Abban a tornyok azok koronák, és ha összegyűl, ha 10 tornyot lerombolok, akkor lesz egy chestem. És itt ugye chestekből lehet kártyákat hát találni, nyitni kell. És akkor játszunk még egyet. Na. Adama, do, uama, ellen. Regisztrálni kettes. Erről. Ő is kapott mindeneket, szóval féle. Aha, ugyanazt kaptuk. Nem. Nagyon erőfeszítő bekap. Majd már erősebb ellenfél. Ez nagyon erős katona. Kivéve a mások is vannak. És nagyon sokat sebez. Például 8 céle. És ez egy epic kártya. És ez ritka.
De van még több epik is, csak az nekem nincs meg. Csak egy. Most ott támadunk, de mögötte ő támad. Majd belép, majd szándékozom, az plant. Csinálom. Esetleg. Vagy belépni valamiére. Szintén belépni, mert nem nagyon szeretnék lenni. Ez ilyen Jenny, az pénz, ilyen goldot, hogy legyen nekem klánom. Rengeteg klánom, szóval inkább én azt mondom, hogy inkább erre egy legyen. Akkor Pekka az nagyon erős. Úgy. Giant. Jön Giant. Alig van már élete. Oké. Muskétes. Szakmány. Gyerünk. Nyertünk. Jó, nyertünk. 2. És még. És 2 tornát is el tudtuk rompani. Ugye, ha beütsz egy tornyot, és ugye van a középső, az a legerősebb, az beütöd, akármennyit, tehát hiába lehet ezt beütöd, ugye, és itt van egy tornya, és itt a középső meg. Ez nincs meg, de ez megvan, és a középső megölti, akkor mindegyiket viszed, akkor az összes tornya meg lesz szólva, mert a középső az meg. És gondolkozom, hogy ez megvegyem, mert mert ugye, ott van Jimmy. Én szerintem de lesz. Én nem lehet. Szóval ezt tudom, hogy ezt én nem szeretem használni, ez gyenge. Így. Torony 51-eshez is amúgy csak 126-os sebez. Ez meg mennyit sebez? 357-es sebez, és toronyra meg 143, szóval ez szerintem sokkal jobb kártya. Na menjünk még egyet. 4 csatát terveztem a videóra. Csak nincsen aerobia. De van olyan jó. Baj nekünk van ilyen? Aha, neki is jön. Jó. Akkor van ellene bomberem. A bomber az bombán. Ez igazából dobál bombát, ami nagyon jó a Skeleton Army ellen, ugyanis területsérzés. Közben meg egy torony meg lett egyből. Sikerült egy tornát leszedni. Muskétes, ezt tudom, hogy ez nagyon jó kártya. Én gyűjtögetem a Skeleton Army-jel. Ez 8-szer. Sose értem, hogy ez... Na nézzük. Támadjunk. Milyen van? Igen, erről beszéltem, hogy ez nagyon meg tudja ölni a Skeleton Army-t. Bomber. Na nézzük. Sebesszünk neki. Moskétás. Jó, azt kezdte. Knight.
nagy pekka. Van ebből, ugye van kicsi pekka, meg nagy pekka. A nagy pekka az 500-össel az egyes szintű. Az ez is egyes szintű, de ez meg 300. Tehát a pekka az nagyon sok. Kevés életse van, de a nagy pekkának rettenetesen sok életse van. Annak van szinte a legtöbb. Annak a rengeteg. Mert van még a gólem, igaz, de igen, van még a gólem is. Az beleütött. Oké. Giant. Megint Giant. De lassú az a Giant. Mindegy. Egyet. Nyertünk megint. Gold chest-et kaptunk. Ami jó. Jó, mint a silver chest. 8 óra állok. Szerintem ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor iratkozz fel és dobj egy like-ot. És ez a Clash Royale első része lett volna. Sziasztok! Sziasztok! Ebben a videóban Clash Royale-nak az első részét szeretném megcsinálni, és ráállítom most a felvételt.